tisztelettel köszöntöm a jelenlévőket az Egyesületünk kampányzáró nagygyűlésén. Kérem, engedjék meg, hogy bemutassam az asztalnál helyet foglalókat. Hölgyek először, Tóth Judit. Indulok, Zsebe Ferenc. Kocsis István. Závik Csaba. Zafik Csaba. Jó magam szép Daniel. Kipősz Norbert. És László. Hiszem, hogy minden csapatnak szüksége van egy jó kapitányra. A változást a Városi Egyesület elnöke, az Egyesület polgármester jelöltje Patonai. Hát én úgy gondolom, hogy a választóknak van polgármestere, és nem a polgármesternek a választói. Aztán tudjátok, hogy volt Fideszen belül egy belháború, még nem is akartunk vele foglalkozni. Volt egy bejelentése Beves István polgármester úrnak, hogy ő, ha nem Fidesz nem jelöli, akkor ő függetlenként indul. Na most ez elmaradt, és most tőle idézek. Addig is én a leghatározottabban kérem a Fidesz szövetség országos döntéshozói, hogy Szabó Barnát jelöljék, támogassák Körmenden polgármesteri tisztségre. Na most ez a interjú, illetve ez a cikk egyértelműsítette, hogy a Beves István és a Szabó Barna majdnem egy és ugyanaz. Bejelentették, hogy új csapat van, teljes új játékosok. Hát ezt én elnézegettem. Hát a Bodöt azért nem új. A Beves Pistának és az emberei ott vannak keményen még a csapatban. Na biztos láttátok a 3x6 pontos programjainkat. Mi megpróbáltunk programokkal, itt is láttátok a szakemberek, hogy programot tettünk az emberek elé, elmentünk mindenhova. Mert ugye az a lényeges dolog, hogy kiáll az emberek elé, face to face. Szeretnénk egy független könyvvizsgálói átvilágítást, tudjuk, hogy igazán mi a valós helyzet. A fogadóórák, az is olyan, hogy hát ezt szeretném folyamatossá tenni, de ne kellene, mint a kórházban 2 hónapot várni egy polgármesteri fogadóórára. Nyilvános pályázatok és a korrupció megszüntetése. Kórházügy, egészségügy. Van jelenleg egy olyan házorvosunk, aki nem nyugdíjas, többi mind nyugdíjas. Az összes szakaszent szinte az is mind nyugdíjas. Kórházban is szinte alig van ember. Van 2 bejelentés. Ha megválasztanak, van egy ilyen tervem, hogy gyermekekért alapítványt szeretnék létrehozni, ami annyit jelent, hogy Angyalka, Rolika, Papék gyereket, tehát akik ilyen súlyosabb betegeknek, legyen egy tőke. Én ebben a havi fizetésem 100 000-re megindítom, októberben oda kerülünk, és ezen jöjjön a pénz. Mert ha jön egy súlyos probléma, és kell 1 millió vagy 2 egy műtétre, akkor legyen. Értitek? A másik nehezebb, egy kicsit elmondom, hogy ma 5 évvel ezelőtt is mondtam, hogy a sportcsarnokunkat el kellene nevezni, és én úgy gondoltam Kristóf Lászlóról októberben. Kezdjük az elején. 5 év távlatából azt kell, hogy mondjam, hogy ez az önkormányzat és a képviselőtestület számunkra, éljük számára, hogy beleveszem a Krúzót is, Petrovics Lacit is, abszolút nem volt befogadó. Folytassuk azzal a környezeti problémákkal. Nekem továbbra is az egyik szívügyemben a legtöbb probléma ott van. A hétfői esőzés után aztán mindenki ott lakott, látták a 7 emeletes parkolóra. Tavaly nyáron az általam nagyon tisztelt és tényleg nagyon nagyra Martény úr a közgyűlés elnöke átadta a polgármesternek a terveket, ez a vastékében szerepelt is ez képen, akinek az ígérete felutás miatt valami el kellett volna kezdődnie. Sajnos ebből semmi nem lett. Másik nagy probléma, a posta mögötti parkoló, szintén a hétfői esőzés után egyszerűen használhatatlan. Rábán túli rész, ami szintén Körmend egyik nagyon sarkalatos pontja, szerintem Körmend számára ez egy mostoha gyerek. Gondolok itt a Rábán aluli utcára is, és végül a tisztelt választópolgárokhoz szólok, kérem, menjetek el szavazni, és döntsétek el, hogy kilapizzátok Körmend vezetését. Azok, akik az elmúlt évtizedekben hibát hibára halmozva próbáltak lavírozni, vagy
hogy azokra, akik erőben, tisztességben szeretnék vezetni ezt a várost, továbbra is beszélünk 3 nyelven, őszintén, egyenesen és szemtől szembe. Ezt kívánom a másik oldalnak is. Köszönöm. 5 évvel ezelőtt én is ott ültem a széksorok között. Ebben akkor úgy gondoltam, hogy mennyire szükség van Kőbenen egy valódi változásra. Az akkori kampányülés előtt összedobtunk útveszal a folyosón, és elviszem a szavakat, amit mondott nekünk. A bátor körmendiek a minden jöttek. Azért is váltam a jelöltséget, mert úgy gondolom, végre valódi változásra van szükség Körmenden, és üres szavak helyett a tettek mezére kell lépni. És engedjétek meg, hogy pár gondolatot megosztak veletek a körmendi ipari parkról. Az ipari park mostani helyzete hűen tükrözi Körmend jelenlegi állapotát. Nem csoda, hogy a körmendiek nagy részének muszáj munkába ingázni. Legfontosabb az ipari park tulajdonviszonyainak haladéktalan tisztázása. Amennyiben ez nem sikerül, javasoljuk megvizsgálni az önkormányzati földterületeket, és amennyiben a korábbi rossz döntések miatt az ipari park ellehetetlenült, úgy haladéktalanul új ipari részt kell kiépíteni. Beszédem végén 3 számomra fontos fogalommal szeretnék búcsúzni, amelyek nélkül nem tudom elképzelni egy normális város működését. Szakmaiság, hatékonyság, megbízhatóság. Köszönöm, hogy meghallgattak. Az elmúlt 4,5 évben megismertem a választókörzet gondjait és problémáit. Küzdöttem a megoldásokért, de sajnos a másik oldal ellenállásai miatt javaslataim csak sajnos javaslatok maradtak. Képviselő munkám során a többség által uralt médiában voltam az ikertornyok egyike, egy gyurcsányista, háborúpárti. Inkább idéznék egy nagyon jó idézetet: az őszintességhez nagy bátorság kell, hazudni minden embertől. A következő önkormányzati időszakra, amennyiben ismét bizalmat kapok a választóimtól, az önkormányzati feladatok megoldását a lehetőségek figyelembevételével szorgalmazni fogom. Nagy dolgokat ígérni nem tudok, mivel nem politikus vagyok, de a programunk alapján mindent megteszek annak érdekében, hogy körzetünk és városunk a fejlődés útjára lépjen. Meggyőződésem, ha nem lesz változás, akkor városunk az előző városvezetés által létrehozott ingovárba fog elsüllyedni. Ennek előkerülése érdekében kérem, hogy támogassák Katona Imre polgármesteri választását. Köszönöm, hogy meghallgattak. Én egy kicsit más fókusszal közelíteném meg itt a problémákat, nem egyes körzetekre bontva, hanem összvárosi szinten. Én azt gondolom, hogy az elmúlt időszaknak a legnagyobb problémája az, hogy Körmend gyakorlatilag teljesen koncepció nélkül működött. Nem tudta eldönteni, hogy mi akar lenni, nem tudja, hogy hova tart, mik a célok, és ezeket a célokhoz milyen feladatokat kell elvégezni. Nincs a városnak turisztikai koncepciója, nincs energetikai koncepciója. Felmerült itt, hogy Körmend legyen a Battyányak városa, egyébként a kastélyokán ez egy jó elképzelés is lehetne, csak tartalmat kellene hozzárendelni. Külföldi példák is vannak rá, egy vízparti városban általában pezsgő turisztika van és olyan vízi élet, amit az egyéb települések irigykedve néznek, nálunk ez sajnos nincsen. Ahogy a bérlakásállomány is jelentősen csökkent, a fiataloknak nincs olcsó megfizethető lakhatása. És ez szerintem ugyanolyan fontos elem lenne, mint a munkahely, mert családot alapítani ahhoz nem csak a munkahelyre van szükség, hanem megfizethető lakhatásra is. Ami a jelenünknek egy nagyon fontos problémája, és szintén nincs a városnak erre elképzelése és koncepciója, az az energiaválság. Azt tudni kell, hogy Magyarország geotermikus energia szempontjából Európában a 4. legjobb adottsággal rendelkezik. És Körmenden is egyébként ez megvan, hiszen ők is tudnak róla, hogy több lezárt permákút is van a városban. Gyakorlatilag itt ülünk a megoldáson.
Ezzel lehetne olcsó energiát előállítani helyben, akár az önkormányzati intézményeknek, akár a lakosságnak is. A közreműködés abban, hogy milyen fejlesztések legyenek, mi úgy gondoljuk, hogy mindenképpen ennek alulról szerveződőnek is kell lenni, meg kell adni a lehetőséget a körmendieknek abban, hogy ebbe bele tudjanak szólni. És ahogy a videómban én említettem, szeretnénk, hogyha ennek lenne egy elektronikus felülete, egy olyan applikáció, amit mindenki tud használni Körmenden, és kapcsolatba tud lépni a képviselőjével, meg tudja tenni a javaslatokat, és akkor talán elindulhatunk egy 21. századi Körmend felé. Köszönöm szépen! Először is higgyétek el, vagy higgyék el, hogy nekem az elmúlt pár hónap azért nem volt egyszerű. Úgyhogy itt elsőként azért szeretném megragadni az alkalmat, hogy megköszönjem drága családomnak, akik kitartottak mellette, mert tényleg olyan napokat éltem meg, hogy nem kívánom senkinek. A Körmendi Kulturális Központban töltött éveim alatt azért pontosan megtapasztalhattam, hogy milyen egy önkormányzati intézményben dolgozni, és őszintén azt tudom mondani, hogy ez a fullasztó légkör, ami a végére kialakult, már elviselhetetlenné vált, és akkor 3 évvel ezelőtt úgy döntöttem, hogy a körmendi kulturális életet elhagyva Szombathelyen a megyei napilapnál próbálok szerencsét. Szóval a kirúgásomat azt a Darázs Zsolti postás hozta április 15-én, tehát még arra sem méltattak, hogy személyesen mondjanak fel nekem. A kultúra nehéz helyzetben volt az elmúlt 5 év során, mert ugye a koronavírus járvány alatt a kulturális intézményeket kellett bezárni legeslegelőször, és megszűntek a társasági és közösségi alkalmak, és hát azt gondolom, hogy itt kell megköszönni minden körmendi civil szervezetnek, az énekkarostól a néptáncoson át a színjátszóig, vagy a sportegyesületeket is ideérthetem, akik megpróbálták azt, hogy átmenekítsék a kultúrát. Ugye most pedig az a sújtó tényező ezeknek a civil szervezeteknek, hogy a legtöbbnek nincsen olyan terme, ahol próbálni tud. A kulturális törvény várhatóan 2025. januárjától megváltozik. Hát előjáróban annyit lehet róla tudni, hogy elég nagy szükség lesz a civil szervezetek részvételére a körmendi kulturális életben és a körmendi társasági közösségi életben. Másik a média területe, erről tényleg csak pár mondatot mondok, ugye működik városi tévé a településen, meg nem mondom hogy pontosan mikortól, de több évtizede, megalázó költségvetésből 2 millió forintból gazdálkodnak évente. Nem is tudom, tehát csak az elhivatottságuknak köszönhető, hogy még mindig 1-2 esemény dokumentálnak. A körmendi híradó, hát az megint szívfájdalmam, azt egy veszprémi úriember írja, egy veszprémi főszerkesztője van a körmendi híradónak, aki egy veszprémi fotelből írja úgy a cikkeket a egyes körmendi rendezvényekről, hogy nem is vesz részt azokon, úgyhogy tehát ez számomra érthetetlen, miközben itt is vannak szakemberek. A harmadik a rádió kérdése. Ugye szóbeszéd volt az elmúlt hetekben is, hónapokban, hogy a rádió ellehetetlenítését is próbálják elvégezni. Hát jelen pillanatban ott is talán 2-3 szakember van, és folyamatos fenyegetettségben vannak, hogy nem tudják, hogy meddig van munkahelyük. Egy irodalmi idézettel zárnám. A szórólapomon is ez az idézet szerepel, ez majdnem 100 éves, Kosztolányi Dezső mondta egy íróknak szóló fórumon. Az idézet pedig az, hogy kissé lehajtani a fejet, de a szívet, azt föl barátaim. Úgyhogy én kérem a támogató szavazatokat. Mögöttünk hagyott ciklus nem az együtt gondolkodásról szólt. Nem cselekvő önkormányzatot jelentett, hanem szintiszta, nettó hatalompolitikai játszma volt. A magyar ember az státuszkonzervatív. Hozzászoktunk ahhoz, hogy valaki mindig megmondja, hogy mi a jó irány. Ezt a valakit annó pártitkárnak hívták, vagy TSZ elnöknek, ma Körmenden polgármesternek. 22 év alatt Körmend lakossága szocializálódott ehhez a helyzethez. Beleszoktunk abba, hogy ez így van.
Ennek a helyzetnek az az iróniája, hogy nem tudjuk, hogy valójában mit nem tudunk. Van bennünk egy kép a polgármesterről. Fogadják el tőlem és higgyék el, hogy vezetni nem csak így lehet. Mit jelent Körmendinek lenni? Hangzott el a kérdés a kampányban. A közösséghez tartozás legfontosabb alapja az identitástudat. Az a felismerés és elköteleződés, hogy én ide, ehhez a városhoz tartozom. Ha tetszik, ez az a bizonyos Körmend szív, vagy ez az a bizonyos mindenki körmendi. Ezért a következő városvezetésnek hatalmas feladata van abban, hogy erősítse bennünk, és főként a fiatalokban az identitástudatot. Meghallgassa őket, bátorítsa és segítse őket. Egy város, amit elhagynak a fiataljai, az sajnos elveszti a jövőjét. A városnak szüksége van nekünk, szükségünk van egy jó polgármesterre, és szükségünk van a többségre. Mert ha van keserű tapasztalata az elmúlt 4,5 évnek, az pontosan az, hogyha a testület többsége nem tekinti partnernek, sem személyében, sem a várostól kapott felhatalmazás alapján a kisebbségben lévő képviselőket, akkor annak már lehetnek egyéni kedvezményezettjei, de hogy a nap végén a város a vesztese, az egészen biztos. Ezért mi garantáljuk önöknek, Szabó Barnának és a képviselőjelöltjeinek is, hogyha miénk a többség, akkor ők sem személyükben, sem az általuk képviselt körzet nem fog hátrányos megkülönböztetésben részesülni, mert mi képviselők Körmendre teszünk esküt, nem egymás gazdasági érdekeire. Önök 28 éves koromban választottak meg képviselőnek. Egy fiatal ember életében ez egy óriási dolog és egy hatalmas felelősség. Én igyekeztem ezzel a felelősséggel jól bánni. Azt akarom, hogy tudják, akkor is, ha engem támogatnak és részese lehetek a változásnak, és akkor is, ha a kihívómat tartják alkalmasabbnak, nagyon büszke vagyok, és megtiszteltetés volt, hogy önökért dolgozhattam. Az én feladatom az lenne, ami volt eddig is, a városképért egy picit felelni, mert nagyon nem tetszik az, ami van. Tehát a város képe, talán az elmúlt 4-5 évben, amit láttak tőlem, aki ismer, hogy mit csináltam, bebizonyítottam, hogy lehet szépet csinálni. Akkor is kevés pénz volt, mert nem volt sok. De hozzáértéssel, szakmával, akarattal lehetett szépeket csinálni. Én azon lennék, hogy egy fenntartható, tehát ez a mottom, tehát ez a főmondatom, hogy egy fenntartható város legyen. Hogyha olyan növényeket ültetünk, például lásd most Szombathelyen, ez egy székesfehérvári minta, ahol nagyon sok évelő növényt elültetünk, amivel annyi gond nincs, mint egy nyárival, 2 nyárival, virágokkal. Azokat is kell gondozni, öntözni, stb. De úgy kell összeállítani, hogy szép legyen, jó legyen egész évben, és fenntartható legyen. Tehát ez a legfontosabb. Nagyon egyszerű és okos kis dolgokkal meg lehetne spékelni. Nekem kitaláltam pár évvel ezelőtt, hogy rododendron kertet lehetne, miért ne lehetne itt is kámoni arborétum, vagy valami hasonló. De nagyon kellene, nem csak kávézó, az is kellene, hanem egy pici játszótér, például középre. Nem nagyban gondolkodok, de ami egy be van zárva, patinás, kis uniós, kis gumirozott, nagyon jó, amíg a szülő vagy a leülés iszik egy kávét, és akkor a gyerekek ott egy picit eljátszanak, és nem a Tiszafának a kiálló éles ágain játszanak azok a gyerekek, és nem tudom, hogy mikor fogják fölnyásolni magukat. Például, tehát ez a főtér. Főtéren például nekem még lenne egy óriási nagy ötletem, nem nagy pénzből, nem mondom, hogy 1 év alatt ezt meg lehet csinálni, vagy 2 év alatt, de ezen elgondolkodni. Én ebbe az évben is, tavaly is Lendvára jártam téli hónapokban kócsolyázni. 2 hőcserélővel, egy jó kis patinás pályát, ha nem is a főtérre, hanem a színház, vagy lenne terület, ahol élet lenne Körmenden télen is, mert télen nem lát senkit, tehát csak hóember van, hogyha van hó. Ehhez a városgondnokságot pénzelni kell, őket kell fölemelni, mert ez a mottója az egésznek, akkor működik a város, akkor élhető lesz a város, szép lesz a város, de városgondnokság az a lényeg, tehát ez tuti, hogy így van. Talán ez még, amit szerettem volna. És
sok szépet és jót, és mindenkinek sikert saját területén és kerületében. Bízunk benne a sikerrel. Köszönöm szépen! És úgy érzem, hogy ez a csapat képes lesz arra, hogy abban a városrészben, ahol én lakom, Horvátnándorján, Felsőberki és Alsóberkiben, ez egyik legnagyobb terület, ráadásul mind a három külön falu résznek lehet nevezni. Igaz, hogy Alsóberki már körmendez beépült, de Felsőberki és Horvátnándorján külön városrész, és mi falusi embereknek is érezzük magunkat, és úgy is élünk. Úgyhogy remélem, hogy a csapat több minden dolgot meg fog tudni oldani, mint az előző turnusban, amit elértünk. Mindig most a gyerekek voltunk, ez látszik is a környezeteken, ahogy itt is, nálunk is nagyon nagy problémát okozott a fűnyírások, és a faluszépítések, nagyon rosszak az utak, járdák, úgyhogy ott is van tennivaló mindhárom, árkok, mindhárom városrészben, úgyhogy tényleg van tennivaló a csapatnak. Nagyon sokszor oda jutottam, hogy rájöttem arra, hogy maga Dunaharsz oldal nincsen, és akkor én saját magam vettem föl az EON-nal a kapcsolatot, akár a vízüggyel, akár a közúttal, vagy éppen a Müllekszel, vagy most már az SKHT-val, Gyesebbel, és mindenki megköszönte, hogy jeleztem a problémákat, és nem azt mondom, hogy egyszerre, de nagyon sok mindent megcsináltak. Voltak itt a régen falusi életben röghúzások, főzőversenyek, amit a fiatalok összerakva a pénzüket így tudják megcsinálni. Ugyanígy van a Mikulás ünnepség, hogy a saját közösség a saját pénzéből veszi meg az ajándékokat. Úgyhogy ezek azért olyan nehéz dolgok, hogy ez nem igaz, hogy nem lehetne támogatni a városról. Hát eddig nem sikerült. Most reméljük, hogy ez is menni fog pályázatokon. Valószínű, hogy sok mindent el lehet érni. Itt, ahogyan tartottuk a fórumokat az idősekkel, ahogyan találkoztunk, mindjárt egy hölgyel, Kozma Judittal beszéltem, ő megszólított engem, és azt mondta, hogy Felsőberkiben miért nincsen tanyabusz. Hát mondom, mert nekünk ezt nem mondta senki, hogy jár. Pedig ez már 22 éve a falu adottságaival kapcsolatban ezt már meg lehetett volna valósítani, már egy buszt akár le is lehetett volna cserélni. Még annyit szeretnék mondani, hogy Körmenden van itt egy kavicsbánya, és a kavicsbányá most a mi területünket bányásszák, és én elmentem a vezetővel, beszéltem, hogy legyen olyan kedves, adjon valami kedvezményt a városnak, hogyha innen akarnak kavicsot vinni az önkormányzat, a városgondnokság, akkor hát mégis segítség egy kicsit, kapnak 20% kedvezményt. Igazából így kéne összedolgozni mindenkinek, a fiúknak is, meg az ellenkező oldalnak is, de így nem összegyúrázsolt, hanem a széthúzás, hogy már csak azért sem. Úgyhogy igazából én ennyit szerettem volna csak elmondani, nagyon szépen köszönöm, hogy meghallgattak, eljöttek, és hát annyit szeretnék hozzátenni, hogy itt mindenki körmendi, szépen kérem vasárnap menjen el szavazni, és húzza be az X-et erre az oldalra. Nagyon szépen köszönöm. Kercsi Attila, ne hagyjuk, hogy Patona Imre körmendi katonákat vigyen az ukrán fronton. Hajrá Fidesz! Hajrá